2023. februárjáig, ahogy ő mondta, ott ön volt a kuratóriumi elnök ennek az alapítványnak. Én értem, de... Ön pedig járt Afganisztánban, ugye? Igen, csak hogy ön hatalmi pozícióban van, hiszen a kuratórium elnöke volt. Én pedig, de akkor azt tagadja, hogy bármiféle előkészítési munkáról tudomásra lett volna az okozájékezmény kapcsán. Miniszter úr, ne szaladjon el, semmilyen tájékoztatást nem kap. Hát dehogy ne szalad, és az a baj, hogy sem az okozai egy, nem. Az a baj, hogy a romai és sem a kuratórium, sem az egyetem, Cserpe Akovics András menekül előlem, és de nem az egyén, mert ön volt a kuratórium elnöke. Milyen előkészítési munka? Ön tagadja azt, hogy részt vett volna ezek szerint bármilyen előkészítési munkában. Tehát tagadja, hogy részt vett volna bármilyen kuratóriumi elnökként 23. februárjáig bármilyen előkészítési munkában a romai kettőjében? Tehát szeretnék, hogy igen vagy nem. Részt vett, miniszter úr, az előkészítési munkában, vagy nem? Igen, nem. Tegnap voltam ott, az egész kerítést kicserélték, beljebb hozták, ott vannak a munkagépek, hogy ne zajlana a munka. Miniszter úr, akkor javaslom, hogy nagyon sokáig volt annak a körzetnek a képviselője, fáradjon ki, nézze meg, hogy mizel, csak össze-vissza beszél, miniszter úr, hát ott voltunk, ott vannak a munkagépek. Én nagyon nem, hogy a kifeszült a romai napó emberek, akik azt látják, hogy az őspás területi, vagy az őspás területeket, az aljas módon kiszervezett alapítványokhoz maga egyébként a kormány, kivágják az ősfákat, ott az egy kiemelten fontos régészeti terület, és sem ön nem hajlandó válaszolni alapvető kérdésekre, sem a kurátorium, sem a rektor. De most miniszter úr, lehet erre azt mondani, hogy én vagyok ideges, de én ott 120 ezer ember képviselek, mert nagy számban megválasztottak. Miniszter úr, még egyszer, addig, amíg ön az alapítvány kuratóriumának elnöke volt, folyt előkészítő munka a római kemping átalakításával kapcsolatban, vagy nem? Több mint másfél éve nem vagyok tagja. Nem ezt kérdeztem, amíg ön a tagja volt, addig folyt-e ilyen munka, vagy nem folyt ilyen munka? Előkészítés. Tehát nem ford előkészítési munka a római kemping területén, hogy mit fog az alapítvány cserélni ezzel abban a területen. Hogy a de én nem tudok segíteni, mert semmi közöm nincs az ügyhez. Ez nagyon béna, miniszter úr, mert én segítsek kijönni, ha kinyezők követett, vagy ha nem, akkor ki fognak jönni. Az ügyészség vizsgálódik ebben. Miniszter úr, önnek sem a börtönre, gondolom, a szakterülete, ahogy nekem sem. Nekem viszont az elsődleges feladatú az óbudai polgárok képviselete. Ha ön annyi börtön évet kapna, ahány bűnözővel szerepelt egy fotót, akkor nagyon-nagyon sokáig ülne börtönben. Római kemping a téma. Ön volt egyébként teljesen jogszerűtlenül a közérdeke ellen menő kiszervezésekkor az Óbudai Egyetem alapítványának, kuratóriumának az elnöke. Legyen szíves, beléphet elém, meg... Persze, hogy futok utána, mert nem válaszol a kérdésekre. Hát ezt is megértük, látta ez az első emancipáció. Mert én nem nőként futok maga után, hanem ott a Békás Magyarország bérési képviselőjelként. Egyébként át fogja a súly vezetés, át fogja világítani a Kruzs Balázs által vezetett kerületnek az összes. Ön szerint releváns, hogyha az ügyességet érdekli, hát valamikor a kampányban, de hát ez teljesen nyilvános. Hát nem szoktam börtönben látogatni embereket, viszont akkor ezek szerint nem válaszol a romai kempinggel kapcsolatban. Köszönöm, viszontlátásra!